magyarok ilyetten vették észre őket. Ekkor megjelent Kun. Búvár Kun. Kun sokáig bírta a víz alatt. Odaúszott a hajók alá. Kifúrta egy hajó alját. A magyarok reménykedve várták a süllyedést. És várták, és várták, és várták. Másnap bekövetkezett a süllyedés. A magyarok örvendeztek. A németek szomorúan hazakullogtak. Az okos lány, a szegény ember és a lánya keményen dolgoztak a földeken. Egy nap a lány kincset talált. Tanakodtak, hogy mit tegyenek a kincsel. Nem egyezett a véleményük. Végül úgy döntöttek, hogy elviszik Mátyás királyhoz. Mátyás azt mondta, hogy megtarthatják, de feltételeket szabott. 3. Jöjjön is, meg ne is, hozzon is ajándékot, meg ne is, legyen is rajta ruha, meg ne is. A lány kicsit búsult, aztán meg nem. Gondolkodott, hogy mit tegyen. Gondolkodott, gondolkodott, gondolkodott. Majd leesett neki. Szerzett egy szamarat, meg egy galambot. Aztán levetkőzött, de csak elképzeljük. Majd elindult Mátyáshoz. Mindenki meglepetten fogadta. Még Mátyás is. A lány teljesítette a feltételeket, hiszen jött is, meg nem is, hozott is ajándékot, meg nem is. Volt is rajta ruha, meg nem is. Szeretlek is, meg nem is. A királynak tetszett a lány. Leleményessége. Így a kincset a lány megtarthatta. És mindenki boldog volt.